Az urizáló fideszes elit egy gyors márciusi törvénymódosítással ingyen átadta az Ánkai és Fonyódi üdülőközpontokat egy olyan alapítványnak, amelynek vezetése tele van fideszes pártkatonákkal. Ezek a Balaton melletti ingatlanok 17,5 milliárd forintot érnek. A fideszes állam ennek ellenére egy fillért sem kért az ingatlanokért. Ezeket az üdülőket a magyar gyerekeknek építették a 60-as évek végén és a 70-es évek elején. Eddig ez a magyar gyerekeké volt. Az új tulajdonos most azt csinál vele, amit akar. Akár el is adhatja, még akár 15 éven belül is, ha a Fidesz erre külön törvényt hoz. Ami nem lenne, tudjuk, példanélküli. A helyzet tehát röviden az, hogy adva volt egy rendkívül értékes, sok milliárdot érő állami üdülőkomplexum a Balatonnál, ami most nagyon gyorsan elveszítette közvagyon jellegét. Sőt, olyan segítséggel adták át ezeket az üdülőket az Erzsébet a Kárpát-medencei gyermekekért nevű alapítványnak, hogy az ingatlan átadást rögzítő jogszabály elfogadásakor az alapítvány még nem volt közhasznú. Pedig az ingyenes, illetékmentes átadásnak ez volt az alapfeltétele. Látszik tehát, hogy a fideszes urizáló elit nagyon akarta azt, hogy a Zánkai és a Fonyódi rendkívül értékes ingatlan együttes minél hamarabb kikerüljön az állami vagyonból. Érdekes módon a megajándékozott alapítvány vezetésében több kormánypárti politikus volt, illetve van. A tábor vezetői között pedig ott találhatjuk a Klik volt vezetőjét, Marekné Pintér Arankát. Magának az alapítványnak az alapítói jogai is nemrég kerültek át a Magyar Nemzeti Üdülési Alapítvány egyik érdekeltségéből a Szeged-Csanádi Egyházmegyéhez tartozó Szent Ágota Gyermekvédelmi Szolgálathoz. Ennek a vezetője 2014-ben a Fidesz jelöltje volt. A kérdés az, miért volt szükség ezeknek az értékes ingatlanoknak az ingyenes átadására? Hiszen a gyermektáboroztatással és ifjúsági programokkal kapcsolatos jövőbeni költségeket az alapítvány továbbra is állami pénzből finanszírozza. 2014-ben 4,4 milliárd forintot kaptak, 2015-ben pedig 5,2 milliárd forint támogatást kaptak a feladatok finanszírozására. Ami egyedül változott, az az üdülőközpontok tulajdonjoga. Ezek ugyanis megszűntek állami tulajdonnak lenni, magántulajdonba kerültek. Az üdülők magánkézbe kerültek, de ezután is minden költséget, felújítást az állam fog fedezni. Ennek a történetnek semmi köze nincs a gyerekek táboroztatásához. Ez egy újabb fideszes ingatlan mutyi. Éppen ezért a Magyar Szocialista Párt követeli, hogy a kormány adjon garanciát arra, hogy a Zánkai és a Fonyódi gyermektáborokat az alapítvány fideszes vezetése soha ne játszhassa át a fideszes haveroknak. Garanciát követelünk arra, hogy ezeket az ingatlanokat soha nem játszhatják át sem Garancsi István, sem Mészáros Lőrinc, sem senki más magántulajdonába. Garanciát követelünk, hogy az urizáló fideszes elit nem változtatja meg a jogszabályokat úgy, hogy ne csak 15 év múlva, hanem akár 1-2 éven belül lehessen átadni a Fonyódi és Zánkai gyermektáborokat. Ez a tábor mindig is a magyar gyermekeké volt, és ott is kell maradnia. Szeretnék egy dokumentumot bemutatni, amit Tóth Bertalan frakcióvezető úr perelt ki több hónap után, ahol a szerző, maga a szerződés tudtuk kiperelni az államtól, és itt le van tételesen írva, hogy melyik ingatlan mennyit ér, és innen tudjuk, mert nem akarták megadni az adatokat, hogy 17,5 milliárd forintot loptak most el a magyar gyerekektől.